A járványhelyzet óriási kihívás elé állítja Magyarországot, mindannyiunknak komoly terhet jelentenek ezek a hetek, és ki tudja, hol még a vége. A tét még soha nem volt nagyobb. Az egészségünk és a megélhetésünk forog kockán. Mi mindannyian ott segítünk, ahol tudunk. Maszkokat osztunk, önkénteseket szervezünk, adományozunk azoknak, akik a leginkább rászorultak. Éppen ezért itt az idő, hogy az elmúlt 10 év politikai haszonlesői is áldozatot vállaljanak a nemzetért. Itt az idő, hogy megsarcoljuk azokat, akik megsarcoltak minket. Itt az idő, hogy egy részét visszaadják annak, amit zsebre tettek. A mai napon a mészárosodó bevezetéséről szóló törvényjavaslatot nyújtottunk be a magyar parlamentbe. Ez a közbeszerzések legnagyobb győzteseire vette kiadót, és összességében több százmilliárdot jelentene hazánknak. Ebből a pénzből pótolható a munkájukat és fizetésüket elvesztő emberek jövedelme. Ebből a pénzből maszkok és kesztyűk vásárolhatók. Ebből a pénzből megemelhető az egészségügyi dolgozók fizetése. A miniszterelnök azonban nem akarja állni a számlát. Sőt, még járvány idején is nyerészkednek. Mészáros Lőrinc 20 milliárd forintot kapott egy vízi élménypark építésére Győrben. Tiborc István pedig most a járvány közben 2 milliárd forintot kap kikötő fejlesztésre a Balatonnál. Mi már sokat foglalkoztunk ezekkel az emberekkel, de ezek az emberek eddig semmit nem foglalkoztak az ország jövőjével, csak a saját gazdagodásukkal. Erre a pénzre szükség van. Nem Orbán Viktornak, családjának vagy szomszédainak van rá szüksége, hanem a magyaroknak. Ez a pénz a magyarok pénze. Mindig is őket illette, és most visszakérik. Ha komolyan gondolja a kormány a válságkezelést, akkor a miniszterelnök környezetében horribilis pénzt összeharácsolók vagyonával kell kezdeni. Szint kell vallani, hogy kikkel akarják a válságkezelést megvalósítani, kikkel akarják kifizettetni a válságkezelést. Azokkal, akik ilyenkor is nyerészkednek, vagy azokkal, akik már most is egészen elképesztő bizonytalanságba kerültek. Nekünk ez nem kérdés. A mi válaszunk egyértelmű. Fizessenek a mészárosok!